főutca nyüzsgő forgataga után a Szent István Király Múzeum udvarában a Csendes alkotásé volt a főszerep. A múzeum rendházának díszudvarán ugyanis kézműves foglalkozások várták a gyerekeket. A hétfő délelőtti programon a kicsik a Hadimustra kiállítás és Szent István ünnepe kapcsán készítettek el különféle kreatív tárgyakat. Hát a mi asztalunknál a Szent István Király Múzeum pedagógusnak a szervezésében kitűzőket lehet készíteni az időszaki kiállításunk a folyos során. Ha a Történeti Múzeumnak az nagy időszaki kiállítása jövő májusig látogatott a múzeumunkban, nagyon sok katonai érdemrendet, kitüntetést láthatnak az érdeklődők a kiállításban. És ehhez kapcsolódóan a gyerekek elkészítedik a saját katonai kitüntetésüket kitűző formájában. A gyerekek a múzeum asztalánál a katonai érdemrendek kivágása és kiszínezése után egy kitűző készítő gép segítségével készíthették el saját egyedi kitüntetésüket. A másik csapatnál pedig különféle papírjátékokban eleveníthették meg a kiállítás szereplőit. A felkérés úgy szólt, hogy a Hadimustra kiállításhoz kapcsolódó legyen a foglalkozás, úgyhogy úgy olyan optikai játékokkal, papírjátékokkal készültünk, amelyek azért kötődnek a kiállításhoz, tehát nálunk huszárok, lovagok, lovagi párbajok, és magyar címer történet van a játékokon, amik megelevenednek. A székesfehérvári kreatív műhely a papírforma asztalánál, így a fő alapanyagok természetesen a papír, az olló és a jancsi szög voltak a mozgatható optikai játékok elkészítésekor.